Ne hajolj oda, mert takarod a fényt. De előbb neki nem eszi meg? Nem. Miért? Ez kutya. Habiszti élő. Szimon, de vagy el kell játszani. Pont olyan helyen lesz, hogy az átakar. Látszik a képernyőn? Menj közel a geci. Csak ne túl közel, nehogy kiköpje. Még kéne valami fény. Látszik rajta. Ezt nem mocorog hirtelen. Azt hagyja, aztán kezdtem elő. Ne csináld még! Hőérzékenyek. Látszik. Jön is jólni. És szerintem fejre felvettem fel az egészet. Remélem megint fejre felvette fel. Tartott, hogy egy 2-3 perc, mire benyel. Nem tudom, miért raktam ki ennyire közel különben. A 4-szer zoomon van. Látszik tisztán, ahogy eszik. Nem fáj neki? Hogy eszik? Az egérnek? Nem. Kijön. Neki nem szétnyílik az alsó állkapcsa teljesen ilyenkor. A fejének a 3-szorosét izébe tudja nyelni. Ja. Látszik még a kamerán. Három perces. Nem 3 perc, mint nézi. Nem, 3 perc. Azt nem vettem, akkor neki szórakozott még vele. A muszáj volt. Látod, meg különben békén hagyja, ha csak fekszik. Mert ugye nem élő, nem mozog. Mert ha meg csak simán megeszi úgy, akkor meg utána az élő egeret nem fogja megenni. Az majd szép lesz. Bedobom az élő egeret, mászkálni, majd ott is. Akkor már rá is fog majd tekeredni. Hogy ő éhes annyi, vagy? Hanem éhes nem eszi meg. Nem olyan, mint az EUSZ. Ugye a haksó. Kamerán keresztül látom csak. Lehet, hogy jobban jártunk volna, hogy eleve a világítósat vettük volna meg, mi? Laci. Hogy ezressel többen. Jobban jártunk volna. Ügyes van benne. Hüllőszak. A homokot is majd néha cserélni kell, tudod-e? Ki kell önteni, aztán át kell szikálni. Ugyanállag a pisik, aki az egyből jön ki, tudod, mint a madarat. Én láttam a pisunkat, az így kígyók. Az nem, az más, az jelzés a sima pisi. Ez csak ilyen megriasztás, tudod. Nem is látjuk, hogy benne van a kis egész. Majd mindjárt látom, akkor elindul lefelé. Csak.
Az lesz nagyon, amikor már az élő egér lesz, ő ott lesz fönt és levadász. Ez kemény lesz. Vagy leülnek kártyázni. Ja, most fog kiegyenesedni, és elindul a közepén, elmegy meg valahogy. Látod, mennyivel nagyobb volt, mint a feje? És mégis benyerte? Most ennek ilyen hullámosodni. Ja, hogy a iszomra dolgozza a gyomráig. Egyedik el rá ilyen pontokon. Figyelj, milyen vékony nyaka igazából, és mekkora izé. Hát azért mondom, hogy nagyon tud